Következő dal a feleségem Zsuli, Óksidos Robertra. Sok szeretettel. A város és óriás, mindenki rólja dolga után. De van egy srác a téren, aki csak hegy magában áll. Kezében a hangszor, kopott doboz vitán. Lesütött szemfelére, s a hangja beszáll. Bezállok én is a tényleg, egy kicsit hallgatok. Most elképzelek, milyen lenne a gárdonyi útok. Ha egyszer hallod a legjobb utca felé, érezzél vele a kalandjába ismét. Ha egyszer látod, örökre benned vagy, ahogy egy alkoholnába belgeti a boldogat. Lehetett volna aki menő a cillagokon, ő azt mondta még, ha magasok el nem vagyok. Itt maradok, ahol szívből szólnak, ahol fájdalommal járni, ahogyan ülök van. Megállsok ebben a térén, mert ők is hallgatnak.